Sziasztok! Darkman vagyok. És ugye a teszt most nincs velem, de itt vagyok. Jó, itt van, de nincs itt. Adjak. TFN, mindegy. Azt szeretném elmondani ebben a videóban, hogy van egy TeamSpeak szerverünk, arra feljöhettek. Egy. És itt feljöhettek, tehát... IP a leírásban. Na, IP-t azt leírom. Majd azt kell csinálnotok, hogy betöltitek TeamSpeak. Oké, itt van teamspeak.com, örülünk neki, itt van egy download TeamSpeak 3. Aztán itt van Windows, meg MacOS, meg Linux, meg kutyafasza. Aztán az elsőt kell letölteni. Ezt. Letöltöd. Ez persze elolvasod, egyértelmű. I agree. És ha Google Chrome-ot használtok, ami elég valószínű, akkor ne kapcsoljátok be a fordítást, mert akkor nem fogja letölteni, nekem is az volt először a baj. Na mindegy. De submit. Elfogadod, és submit. Itt ez. Tökövet se érdekli, mi ez, no thanks, take me, the download. És ha nem indul el, akkor arra rákattintotok, de egyébként várjatok egy kicsit és elindul.